Nem, valami képet láttam, nagyon gáz volt. Igen. Szia! Ciao. Na milyen témát kaptunk? Mi a cím? Azt kaptuk témának, hogy így, hogy mondom, így felkiáltó jellem. És mi volt? Voltak jobbak? Vagy? Nem túl jók voltak, még ezen kívül, hogy relatíve jól jártunk. Ötlet? Figyeljetek, mi lenne, hogyha mi magunkat játszanánk, és ez szóval egy padon lenne, az egyikünk ülne a padon, lenne rajta egy fülhallgató, és hallgatna valamit nagyon-nagyon koncentráltan, és nem tudnánk, hogy mit, és ülne mellette egy másik ember, aki meg azt figyelni, hogy ő mit hallgat, és közben mi megérkeznénk egyesével, és mindannyian elkezdenénk... A padhoz? Aha, igen. Magunkat játszanánk. És megérkeznénk a padhoz, nagyon-nagyon hangosan elkezdene beszélni az a szereplő, aki megérkezett, és aki már ott ül amellett, aki a fülhallgatóval volt, az lekussoltatná, azt mondaná neki, hogy pszt, ugye, és a végén, mikor már mind a négyen odaérkeztünk, akkor kiderülne, hogy ez az ember, aki ott végig ilyen nagyon bambán és koncentrálva nézte a laptopot, meg hallgatott, az a mi filmünket vágta. Na? Hát nem tudom, hogy akarod ezt megvalósítani? Mármint, Ezt meg nem tudom. mármint milyen egybeállításból, hogy így megérkeznek a képbe, vagy milyen, hogy tudjuk képileg, hogy képzelted ezt el megcsinálni? Nekem van egy másik ötletem, ugyanúgy annál a padnál vagyunk, de két csaj van. Az egyik az egy ilyen, az egyik mondjuk lenne a Sára, igen. Vagy nem is, az Anita. Anita, mert egy ilyen erős karakterre van szükség, egy ilyen femme-fatale-ra, tudjátok. És akkor a másik, aki meg egy ilyen sokkal érzékenyebb, egy ilyen franciás, törékeny művész típus, az meg lehetne a Sára, és akkor jönne, és magyarázna közbe, de nem halljuk, mert egy zene szól. Tehát, hogy magyaráz az Anitának, de nem halljuk, mert egy zene szól. És de ez a zene így háttérben, vagy alávágod, vagy hogy? Nem, ez csak úgy szólna is ezáltal. De honnan? Vagy... Szólna egy zene, az a lényeg, és nem hallanánk emiatt, hogy a Sára mit beszél. És akkor, és vársz, hogy az Anita reagáljon, de Anita nem reagál, csak így elnéz melletted, és történne valami a végén. Mi köze van ennek a címhez? Hát, hogy nem halljuk, amit beszél, tehát kvázi de ezzel az erővel akármit leforgatunk, és nem beszél benne, lehetne ez a címe, nem? Jó, de annyira kockák vagytok, egy kicsit törjünk az enyém az tök jó, mert ez tök önreflexív, ez egy ilyen metafilm lenne, így az egész kurzusnak a végére nem lenne jó? De szerintem ez tök jó ötlet lenne, de szerintem össze lehet kötni a kettőt, mert hogyha van a pad, és akkor ott van a két csaj, és akkor valamelyik laptopozhatna is, és vagy nem, valahogy így gondoljátok, nem? Nem tudom. Lehet, hogy túl bonyolítottuk.